Megurult az adomány az Őrcsényi telephely mérőpontjára. Tolna vármegyében ezen kívül Dalmandon, Tamásiban és Bölcskén várják a zsákokat. A Magyarok Kenyere 15 millió búzaszem program ugye lényege, hogy a mezőgazdasági termelők az általuk megtermelt búzából karitatív célokra ajándékoznak. Ennek a programnak nem csak az összetartozás, az adományozása lényege, vagy a feladata, hanem nagyon fontos szerepet tölt be benne a nemzeti összetartozás érzése, a kultúránknak és a történelmi hagyományainknak a megőrzése. A mai napon azért jöttünk ide, hogy átvegyünk egy 500 kg-os búzaadományt a Green Plus Kft. Jóvoltából. Jelenleg a búza, összegyűjtött búza mennyisége 7-7,5 tonna körül van a vármegyében. Szeretnénk elérni a 10 tonnát, és szeretnénk még fölé menni. Kérem azokat a gazdatársakat, akik még nem adakoztak az idén, hogy juttassák el a gyűjtőpontokra a búzaadományukat, hogyha még lehetőségük van rá. A gyűjtőpontokon összegyűlt búzát a Dunaföldvári Malomba szállítjuk, itt megőrlik, liszté őrlik, és tulajdonképpen ezt a lisztet adományozzuk oda karitatív szervezeteknek, akik aztán tovább adják, eljuttatják a családok, idősek és szociálisan rászorulók részére. 14 évvel ezelőtt kezdődött a program. A támogatók azóta is töretlen lelkesedésükkel életben tartják azt. A Magyarok Kenyere 15 millió búzaszám elnevezésű program a Kárpát-medence legnagyobb karitatív programja, amelyet a gazdatársadalom hívott életre. Én nagyon-nagyon büszke vagyok a Tolna vármegyei gazdákra, hogy évről évre összefognak, és a nagyszerű összefogásuknak köszönhetően van lehetőség arra, hogy a rászoruló családokat lisztadománnyal támogassuk. Szeretném felhívni arra is a figyelmet, hogy itt nem csak arra van lehetőség, hogy gazdaként búzát adományozzanak, hanem arra is van lehetőség, hogy a személyi jövedelem adójukat felajánlják ennek a nagyszerű programnak a támogatására, és van arra is lehetőség, hogy egyéni adományokkal támogassák ezt a programot. Én arra biztatok mindenkit, hogyha van lehetőségük, akkor segítsék ezt a karitatív programot, hiszen, ahogy említettem, ez a Kárpát-medence egyik legnagyobb karitatív programja, és mindenképpen jó célt szolgál. És azt gondolom, hogy ez az egész magyar nemzet egységét szimbolizálja, hiszen a Kárpát-medencéből és a Kárpát-medencé túlról is gyakorlatilag mindenhonnan a Párciumból is érkeznek adományok, ahol magyarok élnek, vagy laktak, vagy esetleg laknak. Én bízom abban, hogy a korábbi évek mennyiségét sikerül összegyűjteni. Azt gondolom, hogy ez össze fog jönni, hiszen egyeztettem én is a gazdákkal, mindenképpen a tavalyi mennyiség az a cél természetesen, de azt gondolom, hogy ha esetleg meg tudjuk fejelni néhány tonnával a tavalyi mennyiséget, akkor az mindenképpen pozitív, de alapvetően a tavalyi mennyiséget mindenképpen szeretnénk idén is elérni. Habár én nem vagyok gazda, de a gazda barátaimtól és a gazda társadalomban mozogva úgy ítélem meg, hogy az idei búzatermést az aszály annyira, hála jó Istennek, nem érintette. Hogyha visszaemlékszünk, akkor tavasszal és télen kellő mennyiségű csapadék esett, tehát ott úgy tűnt, hogy viszonylag jól indult csapadék szempontjából az év. Az más kérdés, hogy a későbbi aratásra, a későbbi terményre nem pozitív hatással lesz valószínűleg ez a csapadékmentes meleg időjárás. Ugye gondolok itt akár a kukoricára, akár a napraforgóra, de ugye itt mi most elsősorban búzát gyűjtünk. Hála Istennek a búzát, ezt a terményt, ezt nem érintette szerintem negatív viszonylatba annyira. Van még idő tehát csatlakozni az adományozók köréhez. Várják a gyűjtőpontokon a felajánlásokat.